Most egy síkba szórtam ki ezt a dögörömás kukoricát. Az etetőcsőbe is van félig. Itt van az etető spirálos kukorica. Ide teszek sót. Megkentem fenyőgyanta kátránnyal a fát. Beszéltem az erdőzúgás Kft-vel, és össze fognak állítani egy kimondottan általam ajánlott csomagot, amiben benne lesz a dögös kukorica, benne lesz ez a fenyőgyanta, meg benne lesz még a hering, vagy pedig a dögszagú róka vaddisznó spré, és akkor erre fogunk kapni majd egy jó kedvezményt, THFF kedvezményt.